Nagy mosoly volt a városvezetők és a győriek arcán is ma reggel. Nem csak a jó időnek örültek, hanem annak, hogy 20 darab egynyári virágpalántát kaptak az Esperanto úton, az útkezelő egykori telephelyén. Türelmesen vártak a sorokban, hiszen tudták, aki regisztrált, biztosan kaphat a ládákból. Cseresznyák Ferencné tavaly lemaradt, ezért idén nagyon odafigyelt. Most siettem, ha magyar sor, hogy legyen virágom, úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek. Hova fogja tenni majd? Hát én a utcajtó felé, mindjárt. Hát nem tudom, majd aztán még akkor helyet. Jó napot kívánok! Milyen szép virágokat tetszett választani. Igen. Fantasztikus. És ezt ma el tetszik ültetni? El. Helyes. Akkor kellemes kertészkedést. Csókolom. Köszönöm szépen. Idén akkora igény volt a növényekre, hogy szinte négyszer annyian kértek, mint tavaly. 2000-re jelentkeztek, mivel a polgármester senkit sem szeretett volna kihagyni, saját keretét is felajánlotta, és segített az osztásban is. Szépen flottul megy a virág osztás, és úgy tűnik, az embereknek megjött a kedve a kertészkedéshez, hiszen megjött a jó idő, jól megázott a talaj, ebben jól lehet palántát ültetni, és hát az emberek vágynak a szabadba, hiszen most már azért egy éve biztosan, de már több mint egy éve be vagyunk zárva a négy fal közé, és csak tényleg óvatosan merünk kimenni. Kinyílt a világ, él az a természet, úgyhogy szívügyünk Győr. Radnóti Ákos alpolgármester is alaposan kivette a részét a munkából, és örül, hogy ilyen népszerű a virágosítási program. Nagyon szép virágcsomag van összeállítva, tehát 20 darabot kaphattak a győriek, akik regisztráltak. Egységcsomag van, tehát mindenki ugyanazt kapja. Logisztika szempontjából most sokkal jobb, hogy itt tartjuk, itt az Esperantóti telephelyen autóval meg lehet állni, sokkal gyorsabban megy a sor, és könnyebben el tudja mindenki vinni. Ráadásul idén egy ilyen kosárba is be van készítve, tehát könnyebben tudják elvinni, mint a tasakba, az acskóba kellene belerakni. Mi ugye a város részéről 100 000 egynyári palántát ültetünk ki, többek között ilyeneket is, és ugye mi is gondozzuk, öntözzük őket, folyamatosan megy a gasztalanítás, valahol automata öntözőrendszer is van. Hát ezt várjuk el minden győritől, hogy segítse a mi munkánkat azzal, hogy amiket kiosztottunk, virágokat otthon szépen gondozzák, és így együtt tudunk virágos város Győrben létrehozni. A virágrajongók pedig elégedetten távoztak. Hát a múlt héten a Győr Plusz újságban olvastam, meg azon túlmenően is a Kisalföldre is hirdette a város. És hát régi kuncsaftja vagyok én itt a város gondnokságnak, hogy így fejezzem ki magam, mert én ezt a céget már nagyon régóta ismerem, itt dolgoztunk szervezetünkkel együtt, és hát a Németh Sándor főszervezőnek is nagyon köszönöm a közreműködését, a fáradtságát, meg hát a polgármesteri hivatal egész vezérkarának. Úgyhogy hova kerülnek tudom ezek a szép növények? Hát családi lakóházam van, Ménfölcsanakon, úgyhogy azt fogjuk díszíteni a továbbiakban is. Mindenki örült a csomagnak. Ez a petónia, ennek a nevét nem tudom, de tudom, mert nekünk is van ilyen. Most hoztuk, ahogy hívjákból. Ja, nagyjából mindegyiket. Hova fogják ültetni? Hát hatalmas a udvar, a kert, úgyhogy van hely. Öt ilyen is elkelt volna. Úgyhogy megvettünk is kaspókban. Mindenhol gyönyörű, szép a kert. Milyennek tartják ezt a lehetőséget? Azért ez nem minden városban van. Hát nagyon jó. Én nagyon épp dicsértem is a Dézsit, hogy nagyon rendbe tartja itt a város. A városban eddig 100 000 egynyári növény került a közterületekre, amelyhez a mostani növényekkel a városlakók is hozzájárulhatnak Győr ékesítéséhez.